Sziasztok! Ez itt a harmadik óra, folytassuk ott, ahol az előző videóban abba hagytuk. Hozzunk létre egy új projektet, én most 3 órának nevezem el, a PIK típusa változatlan, órajelei még továbbra is 4 MHz. Tovább. A panelon még mindig több minden van megépítve, azonban a kapcsolási rajz még mindig nem változott. Továbbra is ezt fogom használni, úgyhogy ne törődjetek, hogy több minden kacat ide van építve. Csak ami a kapcsolási rajzon szerepel, csak az lesz használva. Szóval most, hogy létrehoztunk egy új projektet, gyorsan mondjuk meg, hogy a D portot még mindig használja kimenetnek, ehhez még mindig a tris D parancsot kell használni. 0, tehát az összes kimenet. Ki tudja az előző állapotban milyen LED kombináció világított, úgyhogy biztosan oltsuk ki az összeset program induláskor, tehát port D az legyen 0, és akkor most másoljuk be az előző videóban bemutatott kis programot. Oké. Annyi különbség, hogy itt igaz, kimaradt a port 0. És ott tartottunk, hogy ezt fogjuk leegyszerűsíteni. Méghozzá úgy, hogy ezt átírom először binárisba. Remek. És most képzeljük el, hogy itt igaz, ez volt beírva binárisan. Itt meg ez volt beírva. És most megtanulunk egy olyan parancsot, ami ezt az eltolást automatikusan megcsinálja nekünk. Méghozzá úgymond elshifteli ezt az egy bitet, mert lényegében amit most itt leírtunk egymás alá, az egy bitnek a oda-vissza tologatása. Lényegében csak annyi, hogy az értékadásnál szintén beírjuk, hogy port D, és most jön az shiftelésnek a jele, vagy az eltolásnak a jele, dupla ilyen relációs jel, vagy kacsacsőr, és meg kell adni az eltolás mértékét, hát ez 1. Tehát a port D értéke legyen az port D értéke eltolva 1-jel. Amikor jön a program, és belép a végtelen ciklusba, akkor igaz, kivillantja a ledeket ilyen formába, lényegében a legszélsőt, aztán vár 1 másodpercet, utána a port D értékét megváltoztatja a port D értékére, csak eltolva 1-jel. Igaz, az előző sorba ezt írtuk be port D értékére. És ennek az eltolt képe, igaz, balra toljuk 1-jel, tehát itt ezt, az 1-est, eltoljuk balra 1-jel. És már is ez lesz. A következő sorba, ha ugyanezt beírom, akkor a port D értéke, igaz, itt megváltozott erre, tehát akkor itt ezt tolja tovább 1-jel, és így tovább. Tehát lényegében, ha ezt most ide kimásolom, és felülírom ezeket az értékadásokat, és még 3-szor kell, ha jól tudom, akkor most már itt eltolta 1-szer, 2-szer, 3-szor, 4-szer, 5-ször, 6-szor, 7-szer, tehát ezt a értéket itt már 7-szer eltolva látjuk, azaz
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De most, ha tovább tolnánk, tehát, hogyha én ide még egyszer beírom ezt, akkor az előző érték már ez volt, és ennek a tovább tolt képe az, hogy nem világít egy led se. Úgymond letúljuk a látható képernyőről. Ezt meg mi nem szeretnénk, mert igaz, oda-vissza cikázó fényt szeretnénk, úgyhogy itt már a másik irányba kell tolnunk. Ugyanannyiszor, mint itt. Tehát 7-szer. 1, 2, 3, 4, 5, 6 és 7, de meg kell jegyeznem azt, hogy ne feledkezzünk el arról, hogy ez végtelen ciklusban van szervezve, úgyhogy lényegében a kezdőállapot és a végállapot az ugyanaz, úgyhogy lényegében ezt elhagyhatjuk. Így folyamatosnak fog tűnni az oda-vissza cikázó fény. Na most ezt fordítsuk le, és töltsük fel végbe. És már is ugyanazt a oda-vissza futó fényt kaptuk, mint az előző videóban. De nem ugyanaz a hex file van rajta, hiszen ha itt megnézzük ezt a, hogy is mondjam, táblázatot, ez a hex file-t akarja megjeleníteni, akkor ha betöltöm az előző óra úgymond hex file-át, akkor az teljesen más. Tehát a két hex az nem ugyanaz, még ha működésre fizikailag ugyanazt az eredményt nyújtja, akkor sem. Na most igaz, beszéltem arról, hogy egy programot célszerű minél rövidebben megírni, hogy több maradjon úgymond más funkciókra, de láthatjuk, hogy ez az új, állítólagosan rövidebb program is ugyanannyi helyet foglal a kis mikroprocesszorunkban, pedig megírni jóval könnyebb, mert lényegében csak le kell másolni két sort egymás alá 7-szer. Az előzőben ezt nem tehettük meg, lehet, hogy ott is két sort másolgattunk, de minden egyes sort utána egyesével átírtunk. Úgyhogy ez a program még semmivel se rövidebb, csak könnyebben le lehet írni, le lehet gépelni. Most amivel rövidebb lesz, hogy viszont ezzel a módszerrel, hogy így tologatjuk oda-vissza ezt az egy fénypontot, és nem mindig értéket írunk be, így lényegében észrevehetjük, hogy ugyanazt a parancsot hajtjuk végre egymás után 7-szer. És van nekünk még olyan ciklusunk, a végtelen cikluson kívül, bár mondjuk ezt nem hívnám végtelen ciklusnak, mert ha ide nem egyet írok feltételnek, hanem valami mást, akkor ez egy sima while ciklus lesz. De ezen kívül még létezik a for ciklus is, és hogyha ezt a 7 parancsot for ciklusba rendezzük majd, akkor jóval rövidebb lesz a program, lényegében fele akkora lesz, és mégis ugyanazt fogja eredményezni. De az majd csak a következő videóban lesz. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót is, sziasztok!